első igazán éles próba. Mártikán, jól úszott? Itt volt az ideje, hogy eljussunk ide. Szeretnéd rögtön nekiállni? Szeretném nézni, ahogy a... Na, szeretnék egy vállalkozót. Nagyon egyszerű ez a feladat. Oda mész, viszed a kis kávédat, megkérdezed, hogy szia, eljöhetek? Gyere. Köszönöm szépen, leülsz, és akkor aztán beszélgetünk, és amiket tanultunk, átadjuk azokat a lépéseket, kivállalkozom rá. Nagyon jó. Csak nyugodtan, begyakoroltan, menj, nagyon. Márkita pedig csak légy önmagad. Okay. Mehet. Na, én például tuti nem gondolkodnék ennyit előtte. Ugye? Ez nagyon jó, ez nagyon jó. Ugye, akkor most igaz, szóval ezt érted, hogy mit csinálsz rosszul. Fulladni gázt. Én csak szeretném felvenni a szemkontaktust, hogy Szerintem dinamikusabban kell ezt én. Már Nem azt mondom, hogy rohamszerűen, de hogy így mész és csinálod. Értem. Már neked tetszik, hogy itt áll, vagy te szeretnéd, hogy csak közel jönne hozzád? Vagy? Hát én csak kávéztam. Hogy abban voltam, hogy itt vagyok. Azt mondtál. Jó, Egy hát kávézóban vagyok, hát most igen, nem igen, tudom, hogy igen. nagyon hiszem valaki. Igaz? Vagy de nem váltásból, csak kérdezem, vagy hogy... Nem voltam feltűnő. Hát de még akár, csak ittam egy kávét. Jó. Jó volt a kávé. Szerintem még egyszer fussunk neki, nem? Jó, hajrá! És akkor nézek oda majd. Azt csak csinálod, amit szeretnél igazából. Jó. Már mi látjuk, ahogyan beleprokolózott abba a menübe. Szerintem mi volt itt a fura szerintetek? Alulról megnéztem, körbe tekintettel. Nem, azt úgy néztél rá, mint hogyha egy... Nem lopakodó volt vele. Nem, ezt vállalt szerintem teljesen fel. Nem lehet lopakodni. Nem, sunyiskodtál. Jó szó, ne legyünk sunyik. Hogyha a lány kell, akkor ne légy sunyik, hanem őszintén csinálja azt. Jó, de azért az érzések is számítanak, nem? Igen, de sunyi érezted magad benne? Én csak úgy éreztem, hogy nem akarja a társaságomat, és akartam egy kicsit barátságosan lenni. Hogy nem rögtön lerohanom, hanem a szeméből vártam a választ. Aha, ijesztő. Jó. Akkor Köszönöm. fogod meg azt, hogy ütemezzük, jó? Jó, szóval odamész, ránézel, ez csak ennyi, 1, 2, 3. Mehet. Leülhetek? Úgy látom, szabad az a... De most meg nem köszönöm. Az olyan gúpolság, nem köszönni. És minek tudja, hogy miről van szó? Pedig az elején a határozott volt. Hát legalább nem volt súlyi. Ugye? Igen, szóval egyszerre csak egy problémát érdemes kidolgozni. Már felsetettem a kérdést, és így volt egy ilyen... Nem, hát mondtad, hogy szabad-e, mert látom, úgy éreztem, hogy a vonaton. Hát szabad, itt néz ki, ide én is oda vittem a tekintetemet. Csak Szerintem ennyi. ülve. Hát én is. De ez nem egy mozi, ahol jegye van, és akkor most leül. De egy szabad országban élünk. Én Jó, nem valami éreztem, aztán hogy kész. tetszenek. Szerintem sokkal egyszerűbb. Most nem tapálsz egyből, érted? Csak üljön le. De azért azt éreznem kell, hogy tetszem neki. Azt be, igen. Tehát, hogy nem... Szempontnak. Starbucksban állsz a kávéttal, amikor... Sosem megyek Starbucksba, jó? Ja. Adjunk még egy esélyt, jó? Mi az, amit nagyon szeretsz mit szeretsz, hogy igazán? Hát a nőket. Mi a kedvenc ételed? Milánoi sertés. Na, ott egy nagy tál, milyen is sertés volt, mit tudom én,
mármint, hogy itt. Vagy most engem hasonlítottam. Igen, mint a... Nem úgy. Nekem az sem baj, csak hogy tudjam, hogy mi szerint dolgozunk, mert hogy itt van az asztalon, vagy rátekintsem. Mint a rajzfilmben, amikor éhesek a karakterek és egymást néznek, és az egyik az egy ilyen hús, és most ő ránézel, ő egy Milánói sertéspolga. Úgy megy oda. Aztán már megpróbálhatom, mert nekem kezd megjönni a bátorság. Jó, akkor szerintem csinálj. Hát akkor csinálj. Hogy érzed? Megpróbálhatja? Szívesen megpróbálom ezzel az új instrukcióval, de megpróbálom. Jó, még egy gyors próbál. Hello. Vársz valakit, vagy le lehet? Ott láttuk egy szart. Bocsánat, ez az első órán vettük, hogy dolgozunk be valamit. Nem vársz. Nem jó, ha vársz valakit. Mert rögtön eszembe is jutott valami. Az ex-pasi. Igen. Meg akkor simán lehet. Akkor valaki más. Na. Hát hívás örömmel, nem? Nem látom, hogy mosolyogsz különben. De amúgy tapsoljuk meg a bátorságot. Szuper. Jó, akkor hallgatom az instrukciókat. Márkikán, jól vagy? Persze, miért? Születve... Úgy tűnik, nem vagyok? Nem. Mindig ezt kérdezed csak. Ja, nem csak, hogy, tehát, hogy fontos, hogy jól érezni magad, ugye, hogy a srácok is jól érezik magukat. Csak a kell szünet, vagy valami... Oké, ne. Köszönöm. Szia Márti! Leülhetek? Szia. Nem tudja, nem Igen, bocsánat, hogy üresem a szeretet. Megijedtem. Nem! Akkor jó volt a határozat, nem tudom, hogy nevét. Nem, igen, Tudom. de honnan? Igen. Ez a De lényeg. végre van egy kis spiritus, Na. van egy kis... Ez már tetszik a már. Na jó, de azért van, mert neked tetszik, ő pedig nem tetszett. Nem. Ja. Nem, én azt éreztem, hogy én nem tetszem, mint ő. Én meg azt mondtam, Na jó, de ő izmos, magas, szép, ő meg egy nyeszlet kis, ilyen nem én mondtam. vagy Nem, én csak annyit Tetszek neki. nyeszlek, hát most ő is lehet. de ő sokkal csúnyább, mint ő. Na, srácok, Olyan, tudom, tök jó érzés. Kicsit csillagok. igen, ott a pont. Na végre valamiben egyetértek. Volt? Nem a külső a fontos. Nem a külső a fontos. De fontos a külső. Én ronda csajot nem mennék. Én sem mennék oda. Ez mondjuk Értem a blokkot. Jó, akkor úgy én mondtam előbb a blokkot. mind a ketten rondák vagytok. Úgy menj oda hozzá. Te is ronda vagy, ő is ronda. Amúgy nem vagy már ronda vagy. Nyilván nem. Képzeld el, hogy ronda vagy. Nehéz, igen, de hogy képzeld el, és hogy te is ronda vagy, és úgy menj oda, és hogy mi a külsődre fontos, hogy Most mondták a srácok, hogy Az én feleségem tök szép.